Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt miniszterhelyettes asszony. Önök az egyik, ha nem a legfontosabb választási ígéretüket szegték meg akkor, amikor felrúgták a rezsicsökkentést. Emiatt pedig augusztus 1-től az átlagfogyasztásnak nevezett mérték feletti áramhasználat esetén 65 forintot kell fizetni egy kilovattórányi áramért, és 747 forintot egy köbméter gázért. Egy ilyen helyzetben a legfontosabb menekülőutat jelentette a magyar emberek, főleg a magyar családok, háztartások számára a különböző teljesítményű napelemes rendszerek telepítése. Rengeteg igény érkezett be augusztus 1-től a szolgáltatókhoz. Ekkor azonban váratlanul, de annál nagyobb lendülettel megjelent Gulyás miniszter úr, és hogy nagyon finoman fogalmazzak, belerondított a ventilátor normális rendeltetésszerű működésébe. Kijelentései óriási felháborodást okoztak, és komoly ellenállást váltottak ki, hiszen gyakorlatilag önök az emberek számára rendelkezésre álló, ráadásul rendkívül korszerű mutató ultramodern napelemes rendszerek telepítés által jelentett hadtápútvonalat szétbombázzák, tönkreteszik, hiszen a visszatáplálási lehetőség megszüntetésével gyakorlatilag olyan hosszú távú megtérüléssel kell számolni, hogy nem lesz értelme napelemes rendszereket telepíteni. És hadd mondjak önnek néhány adatot. A 300 és 550 forintos vállalkozók számára, vállalkozók által fizetendő áramdíj esetén a megtérülés 1-2 évre csökkent volna. Egy átlagos háztartás esetében 5-6 év alatt megtérült volna egy napelemes rendszer, amely a mostani rezsiemelkedés miatt lerövidült. Azonban a visszatáplálási lehetőség megszüntetése 15-16 vagy 20 évre emeli a megtérülés lehetőségét. Kérem, hogy gondolják, hát van még néhány órájuk arra, hogy amíg a rendeletet kiadják, annak érdekében, hogy ne zárják el ezt a lehetőséget az emberek, és vonják vissza ezt a javaslatot, ugyanis semmi nem indokolja, a magyar hálózat nagy része nem túlterhelt, ez egy mese, amit megpróbálják elaltatni az embereket, megpróbálnak valami hajánál fogva előrángatott indoklást hozni, ezért kérdezem öntől, hogy visszavonják ezt az elképzelésüket, vagy fenntartják, hogy most már a napot is sajnálják az emberektől. Várom érdemi válaszát. Köszönöm szépen a párti képviselő. Válaszadásra megadom a szót államtitkár asszonynak. Elnök úr, tisztelt képviselő úr, először is a rezsicsökkentéssel kapcsolatban szeretném kiemelni, hogy ez a kormány 2013 óta fenntartja a rezsicsökkentést. És az energiárak elképesztően elszaladtak egész Európán belül, és nyilván ennek az oka a háborúra adott rossz szankciós politika, és ez rendkívül sajnálatos, hogy az európai emberek ilyen nehéz helyzetbe kerültek, de Magyarország ebben is első helyen áll, hiszen a rezsitámogatás, amit átlagfogyasztásig biztosítunk, az gyakorlatilag egyedülálló, az átlagjövedelem 30%-át adjuk támogatásként, míg ez a nálunk jóval gazdagabb németeknél 20, az osztrákoknál pedig 6%. A napenergiával kapcsolatban néhány információ, mert ez a mai nap már többször elhangzott, és úgy fogalmazott, hogy ez egy mese. A napenergia és általában az időjárás függő megújuló energia hasznosításának egyik megoldandó kihívás, hogy a napelemek máskor termelnek, mint amikor az áramot felhasználjuk. Ha sok megújuló kapacitás van csatlakoztatva egy hálózatra, így ez a kihívás nálunk már ezt szeretném kiemelni, a telepített megújuló kapacitás másfélszer akkora, mint Paks kapacitása már jelenleg is. Ugye ez a kihívás már hálózati problémává válik. Ez olyan megoldásokat kell a hálózaton bevezetni, ami biztosítja a termelés és a felhasználás összekötését. Ilyen rugalmassági megoldás lehet például a tárolók alkalmazása, vagy a felhasználási helyen az elektromos készülékek napközbeni használatának az elősegítése. Mivel ezek még nem jelentenek végső megoldást, így szükség van arra, hogy a napközbeni túltermelést lekössük, illetve a felhasználási csúcsokon a megújulók által nem fedezhető többletenergiát előállítsuk. Ezt úgynevezett kiegyenlítő kapacitások biztosítják, amelyek lehetnek tárolók vagy azonnali indítható villamos energiát termelő eszközök, erőművek. Kérem a válaszomnak az elfogadását. Köszönöm szépen, államtitkár asszony. Egy perces viszont válaszra van lehetősége Apáti képviselő úrnak. Tisztelt miniszter, helyettes asszony, válaszát nem tudom elfogadni. Szerintem itt valami nagyon bűzlik, felettébb gyanús ez az egész mutatvány. Úgy tűnik, mintha a készülő vagy épülő akkumulátorgyáraknak szeretnének egy újabb bizniszt előkészíteni, azáltal, hogy az embereket ebbe az irányba terelik. Csak szeretném erre felhívni a figyelmét, még mielőtt itt hüledeznek.
hogy egy fázisra kivetítve 1,5 millió forintba kerül az akkumulátoros rendszer kialakítása. Egy háromfázisú rendszerén az 4,5 millió forintba kerül. 4,5 millió forintból egy átlagos 3x16 amperes rendszerhez maximálisan hozzárendelhető 11 kW-os napelemrendszer simán ki lehetne fizetni. Ugyanakkor még néhány kérdésre válaszoljon, az emberek megnyugtatása véget. Akik a rendeletben foglalt határidőig beadják az igényüket, azok még visszatáplálási lehetőség megtartása mellett telepíthetnek-e, vagy szükséges-e az igény befogadása, vagy a már engedéllyel rendelkező rendszerekre fogják csak ezt lehetővé tenni. Hajlandóak-e még a véghajrában minél több embert átengedni a sorompó záródása előtt, vagy valamilyen furfangos megfogalmazással a Gulyás Gergely botrányos kijelentései óta beérkezett igényeket nagy részét is megpróbálják kilőni. Kérem, erre adjon egyértelmű és tűpontos válaszokat. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Államtitkár asszonyi a szó. Köszönöm szépen a szót. Az előbb igyekeztem elmagyarázni, hogy mit jelent a villamoshálózat jelenlegi helyzete, hogyan áll, és ennek a rugalmasság tétele miért rendkívül fontos. Mivel a mai nap már többször elmondtuk, hogy október 31-ig még az igényeket be lehet adni, és ezzel kapcsolatban részletszabályok várhatóan a mai nap jönnek ki. Én arra kérem képviselő urat, hogy ezt mindenképp várja meg. Emellett viszont nagyon fontosnak tartjuk a hálózatnak a fejlesztését. És ezzel kapcsolatban egy teljes átalakítási tervet is készítettünk, amely magában foglalja a hálózatfejlesztést, új erőművek építését, Paks 2-t és Paks 1 üzemidő hosszabbítását is. Ez egy 16 milliárd euró értékű beruházás jelent, 32 nagy beruházás pontosan, és azt gondoljuk, hogy a jövőben ezekkel a beruházásokkal mindenféle szempontból a magyar energiarendszert korszerűsíteni szükséges. Kérem képviselő urat, hogy ebben támogasson minket. Köszönöm szépen.